Ez meg milyen féktárcsa? Nem a féktárcsával foglalkoz, nézzük át inkább ezt a bringát. Ez már egy országúti, ez egy Trek Domain 2, full alumínium config, Carbon Villa, Carbon Ricci kormány, illetve kampanyoló Super Record Carbon hajtás-váltás, mivel az első váltó is kampanyoló Super Record. Ezen felül RX Ultegra váltás, illetve fék set van rajta, hűtőbordás, KCNC razor tárcsákkal, átütőtengelyes az egész config, alu kerekekkel, Grand Prix gumikkal. Na jó, de ezt tuti nem használt. Pedig de. Ez is használtan került hozzánk, teljes átvizsgáláson esett át, minden, amit kellett, illetve nem kellett is felújítottunk, kapott új bandást, új kerekeket, tökéletes állapotban, de nagyoknak. 610-es méretben, ami azért legalább egy 2 méteres pilótát igényel. Ha szeretnél még hasonló kerékpár bemutatókat, kövess be az oldalunkat.